Most akkor igazából csináltam egy mountot, ami kíváncsi össze ki jó lesz. Hát ha jó, nem jó, akkor rohad el kurva ilyen. Ha nem lett jó, akkor kicsit lejjebb teszek. Hát én nagyon szeretném, ha jó lenne, már nem szeretném baszogatni. Na, ugye ezt a mountot föl lehet tenni kétféle módon, így is, meg úgy is. Most az előbb föltettem így is, most fölteszem úgy is, most kipróbálom úgy is, hogy milyen. Na most másfele menet. Szeretném, ha így lenne, jó? Mert